Hi, I'm Oliver Mohai and this is the 17.4. Hi, my name is Kitty Zirher and this is CrossFit Workout 17.4. Jaj, de szépen mondtad! Ezt meg így előről hátulról mondjam, hogy 2 tárcsa van. Kiabáltam. Na is. Majd belülről. Szabad se figyelni magam. De lépni. Jó, az Good. lent. Valaki már tessék, mint azt játszani. Nem, csak elkezdődjön. Én is itt vagyok még. Bocs. Sietem, begörcsöl a hátam. Na. Jó. Ezt így gyorsan, hogy begörcsöl a hátam. Most készül fogalmazni, de már görcsöl. Én az előbb majdnem kinyomtam, hogy én is utána. Beállítottátok magatoknak az izét? Be. Melyik nem volt? Aztán csak beállítottad. Aki erről végez választ. Zimi, majd menj ki a képből. Én annak állítottam a lábát. Egyformán. Mindenki. Volból is Tök egyformán. Mert Gyerek, ki számol? Oliver Mivel meg? nem számol? Számolod? Na. Jó, 25-tel kezdjük szépen. Én egy nem tudok belehúzni. Ott a 20-a, Oliver 25. Rázd le. 5, 4, 3, 2, 1, és már 15. Felkészülsz. 3, 2, 1, és már. Rázd le. Jó, 3, 2, 1, és mehet az 5-ös oldal. Jó, rázd le. Fújsz egyet. erősítés. Jó. Felkészülsz. 3, 2, 1, és mehet. Menj közelebb picit. Lábbal. Gyerünk, figyelj oda.
Oliver, figyelj oda nekem, ne dobáljál no repeket. Álljál közelebb, és figyelj oda. De az első az no rep volt. Gyerünk, jó, mehet? 15-öt. Rázd le, új egyet, rázd le, húzd ki magad, rázd le a karodat. Jó? Felkészülsz, azaz figyelj oda, és mehet. 10. Följebb. Rázd le. Húzd ki magad, rázd le, állj közelebb. Utolsó 10-es, figyelj légvételre. Felkészülsz. És mehet. Ülj le. Menjen. Ezerre vidd fel, és a talajzat még visszaáll a fűzőt. Gyerünk! 5-24. Azaz. Gyerünk, Oli, azaz tarts ide. Hosszúakat. Gyerünk itt hozzá. Gyerünk, Oli, az nagyon jó. Ezt tarts. Nem menj 1000 alá. Jó, hosszú. A végét húzd megint. Kereke 6 percnél vagytok. Gyerünk. Gyerünk.
Fújj egyet. Jó. Fújj egy kicsit még. Jó, rázd le a karodat, nagyon jó. Gyerünk, gyerünk, jó volt, csinálj, odafigyelj, gyerünk. Gyerünk, gyerünk, 9, gyerünk még egyet. Pihenj rá picit. Nem látszik itt. Gyerünk, menjünk, gyerünk, kezd el. Most vesz be. Itt mindent végez. Menjünk! Hármat toltam, akkor mennyire vagyok. Jó. Gyerünk, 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 gyerünk. Négy. Mondjatok egy időt! 9:30. Most akkor mennyire vagyok? Gyerünk, csináljad, Oliver, csináljad. Visszanézzük videót, gyerünk! Gyerünk. Még nem elég ez a Gyerünk, gyerünk, nyomjad. elég a következő körbe. Azaz, gyerünk. Gyerünk. Rázd le a kezed. Kiszámolja az Olivernek. Hát éppen lesz, nem tudom. Közben akkor nem videóztam volna, akkor számoltam. Asszus. Gyerünk, csináljátok, csináld. Csak az a baj, hogy tovább is el kell kezdeni. Gyerünk. És fel fogjuk fejezni. Gyerünk. 3 perc van, még De csináljátok. mikor tudom, hogy melyik elmenni? Vagy szólunk. Gyerünk. Kb. 20 nem? 25 nyelven nagyjából. Azaz, gyerünk. Jön a 30. Most csinálsz, hogy Melyiket kettőt. csinálta? Hármakat? Nem tudom. 5, 4, utána hármakat, nem? Ennyi az idő! 10:30. Fél 6. Gyerünk, menjen. Jót vagytok öten? Agyfasz fog kapni. Gyerünk, csináld. Itt gyerünk már! Gyerünk itt ti! Görcsel a hátat, csinálj! Az az Oli, nagyon jó, gyerünk. Gyerünk! Csukki! Ez 2 volt. Gyerünk, csináld. Magadra figyelj, gyerünk. Mennyire? Nyomjad, ez az. Akkor Vagy. mennyire vagyok? Ne azzal foglalkozzál, menjél, csináld. Nem, mert Jó, az meg ezt... Ja, meg... Jó. itt van mindenki. Na, én is videóztam. Mondtam, hogy számoljátok. Jövök. Gyerünk. Még 1,5 perc. És akkor még melyik jövök? Gyerünk, csináld. 15-et csinálj legalább. Gyerünk, Oli. Gyerünk. Gyerünk, csináld. Gyerünk. Gyerünk, ez 3 volt, még 17 darab. Gyerünk. Az ebből is 15 darab. 17. Gyerünk. 1 perc van még vissza, gyerünk, csináld. Gyerünk! Nyomja! Gyerünk! Azaz, nagyon jó, gyerünk, csináld. Rázd meg vissza egyből, gyerünk már! Nyomja! És vissza. Gyerünk. Mennyi van még? Fél perc. Gyerünk még. 8 darabot csinálsz, gyerünk, 8-at még, gyerünk, kezd el, Oli, gyerünk, kezd már el, 8 darab. 2x 4-et, gyerünk. Csinálja! Gyerünk. Nagyokat rúgjál! Gyerünk, Ez az, rúgjál! gyerünk, Rúgja! 3, gyerünk, gyerünk, még, menj vissza, gyerünk, mindjárt vége, gyerünk, kezd már el. Csináld már!
Gyerünk. Egy. Kettő. Gyerünk. 3, még egyet. Mit csinálsz? Gyerünk, kelj már föl. Fejezd be. Lehet, hogy már befejeztem. Lehet, már kétszer is. De jó. Nem, az ennyit nem csinál. Nem csinált ennyit szerintem sem. Leállítatom? De jó majd.